Én csöndet kérnék, és itt van az elnök úr. Szeretném bemutatni, hogy sajnos nem tud magyarul. Úgyhogy már én tolmácsolok, egy ilyen füles segítségével már én sem tudok angolul, de majd megpróbáljuk. Tehát bemutatnám az elnök úr és csapata című formációt, de az elnök úrnak átadnám a szót az ennél. Hogy mutatkozzon be, ilyen szíves. Hello. Hello. My name is Mr. President. Welcome here. Köszöntöm Önöket. Washington Post sent me to Nemes Soraya. Késik a hang, elnézést. Hát nagyon örül, hogy részt vett ezen a tradicionális, jól tudjuk, 5. idei napon. Bár marhára fogalma nincs, hogy mi az a kolbász, hiszen Amerikában a Burger King ilyet még nem árulnak. I'm very happy that I Jonathan Tikanavu, I like Facebook, Twitter. I had just a sister, Iowa, Idaho, not company in Mexico. Magic Johnson jumped to Chicago Lakers and the World Center is gone, but the big kitchuna not too far. Minden elég a hang. Hát nem ismeri, de megkóstolná. I'm looking for Google, watching YouTube. How can I make this meat? Texas is not Mississippi. Az utolsó végszólat, tehát megkóstolná a rádi kolbászt. Jól tudom. Elnézést, ez kis technikai manőr. Közben bemutatnám a biztonsági őröket. Hátul. Sorry, but I go Nokia to Kashi. Igen, tehát az a probléma, hogy az elnök úrnak sajnos Washingtonba vissza kell repülni, ugyanis az izraeli helyzetre való tekintettel, hoppá, a válságstábot hívtak össze, sajnos, elnézést, ez egy kis technikai manőr. But my grandmother is not chicken because born to be wild. Just do it, that isn't kappa. Igen, minden idére a végszó. Tehát azt mondta az elnök, hogy tényleg nagyon sajnálja, nem tud részt venni, de a nap fénypontja, hogy az ő nagymamája, Obama néni, aki rádói kötődéssel bír, ugyanis elég sok kolbászfát kapált az évek során. Tehát ő részt fog venni Nemes rendezvényen, és tőle autogramokat is lehet kérni, és ő felügyeli a Obama elnök úr stábját, tehát az elnök és emberei című formációt. Én még egy végszót elnézést az elnök úr szeretne mondani. This is the beginning of a beautiful friendship. Auf Wiedersehen! Ez, amit kurvára nem értettem. Jó szórakozás! Ja, és mi nyerünk, csak úgy mondom. Köszönjük. Ja, ezt elnézést, bocsánat, egy ilyen plusz információ, amire az elnök úrnak haza kell repülnie. Nem tudom, a First Lady, Nemes Rádó First Lady, egy bizonyos Anna nevű hölgyet. Én elnézést, leszállási engedélyt szeretnénk kérni ide a Nemes Rádó földterére, hogy elnök úr gépe felszállhat. Ha ide leszáll gép, akkor annak mi engedélyt megadjuk. Köszönjük szépen! Hajrá Rádó! Biztonsági emberek. Jó, és akkor kérném a következő formációt, az aranysólymokat.